Na, sziasztok! Itt a következő rész. Elfelejtettünk elköszönni. Igen. De az idő alatt csak ennyit csináltam. Igen, csinált egy 3 attack damage-es. És mi van? Szedd fel a crafting table-t, azt menj rá. Kireggeledett! Nem, én ezt... Aha, kemény vas. Na, Thank you. na, mi ugrál itt elő? Ez mi? Mi jön így elő? Te észrevetted már? Bazd meg. De onnan nem könnyebb. Az már jól kezdődik. Na, ott van, ott a zombi. Ott a zombi. Majd elég. Ott van fölötted. Majd elég. Jó, No. bányában nem vége. Ott nem, de... Na jó, hagyjuk. Bazd meg. A víz egy utálatos dolog bányákban, nem? Legalább ott elakadnak a zombik. Vagyis a mobok. Mobok, igen. Itt most az elején nagyon sokat ér. Anyád. Vatallag. Tegye el már magad ellen egy bukot. Sprintelj ki közben. Annyi. Ennyi. Ennyi. Mindegy. Kővel szedem a követ. Hát, mennyi 22 fád van még. Az... Lassan megyek fel. Miért mész fel? Tarts egy ilyen bánya ezt. Hát de fa is kéne, nem? Ott a 22 fa az nem elég? Jaj. Nem. Jó van. Nem csak kőből akarok megélni. Hogy nem csak kő. A fa is kell az életbe. Na, hát... Kell kemence. De nem az, most elmehetnél bányászni. Azt a fa az addig Nem megyek el! Jó. Hagyjuk. What? Jó van. Muffin. Hát ezt is baltával kéne kiszedni, nem? Ja. Hallod, még most kaptad meg az öcsit. Az durva, hallod. Milyen ocsit? A csigmentet. Még Ja, most kaptad meg. Csomó felszével. Ah, Ja, hát most töltöttem le nemrég a Minecraftot. Annak ő. Elhasználom ezt a kis szórost. az most olyan mély szakadék, vagy... Már majdnem fa... Anyád! De ez jó volt. Ott a zombi, ott örök. Na hallod? Az szép. Szia! Azt nem éred. Menj ne oda. Hát szia! Úristen, jó mély, hallod? Hát, Hát hallod, ott egy... inkább spawner elhasználom a fámat. Ott spawner van, hallod? Valószínű. Ó, de pontosan kimértem már. Miért? Mindegy. Jó, Én csinálok egy kis bányaházat. csinálj. Cobblestone. Cobblestone-ból lesz. Yeah. Jó. Tudom, hogy Szóna báci lesz. Én most költözök el itthonról. Azzal nem kapod meg. Kézzel nem kapod meg, ha jól tudom. Megkapod. De a chestet azt igen, hogyha kézzel.
Igen, de viszont a kemenceit azt nem, ha jól tudom. Vagy nem tudom. De nem lehet fát vágni, amit írtam a Minecraft 2.0-ba. Igen. Ott hogy mész fel? Valószínű. Ásd Gondolod. fel magad. Itt a Hát, oldalba. Ja, hát úgy jó. anyás. Ott a malac. Ez hogy nem unja meg ott állni? Azt nem értem. Hát- Ja, amúgy itt mi villog mindig elő? Vas. Így random. A vas villog itt mindig elő. Aha, igaz. De nem, itt mi villog amúgy? Hogy mi villog? Hát így bevillan néha egy ilyen Ja. ablak. Anyám! Jó. Mindegy. Ott egy bánya. Hú. Itt menj ki, és ott lesz Mindegy. jobbra. Mindegy! Jobb van. Na, nem vagyok hülye. Vásároljon, mit Csak csinál? optimatikus. Troll. Lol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 . Ásom nincsen. Jönnek fákja az jó ásomnak. Amúgy az igaz. Na, ott megjegyzed, mi? Ott kell lemenni. Aha. Én most Asok meg. azt hittem, itt már valamit el akartam. A fő az eltakarja. Főveszek egy kicsit már. Ott a malac még mindig. Trollkodj vele. Nem tudsz átugorni, mi? Onnan építsd át magad. Shift-del. Trollkodja malacsal. Csinálok egy kis hidat ide. Jaj, de szép lesz kerítés a szélére. Nem kell az majd, hogyha szerencsétlen leszek, lezuhanok. Hát trollkodja malacsal. Fákjával. Hát szia! Pont a vízbe. Áj, de vágjon! Mákja van annak. Hát, nagyon nagy. Piszkos volt. De mekkora amúgy ez a... De menj végig. Meg tudod kerülni. Nem. De hogy nem csak... Hát ez durva. Ez Virágrét. Nézd már, milyen szép virág. Aha. És még mindig tart. Hát idáig. Ez az utolsó blokk. De szép. Ez izét nyomják. Screenshotot. Nehogy! Az mi? Az milyen virág? Tulipán. Ez a sárga. Tudod maga. amúgy mivel gyorsabb? Éges ki a vasat, hoz vizet, vízzel leöntöd. Tehén. Hát boci, hát sziasztok! Mindjárt vége. Ja, még egy perc. Á, de... Lag. Búg. Nem lag. Búg. A lag. Na, picsán. Hát szia. Az már dübbent. Mi? Hallottad, hogy... Ja, az... Megy vissza azért, most már nem laggol. Akkor. Várjál. Merre van? Itt van. De- Jaj. Eltévedtünk most. Nem, arra mész egyenesen és megtalálod a szakadékot. Jaha, erre már nem emlékszem. Na, itt a vége. Hello! Sziasztok!